Mi a rosszabb szerinted? Nem böjtölni egyáltalán? Vagy pedig az ördöggel böjtölni? Az ember nem is tudja, hogy lehet böjtölni az ördöggel is, és lehet böjtölni Istennel. Egyáltalán mi a különbség a két böjt között? Az Istennel való böjtölés és az ördöggel való böjtölés között? Mi a különbség a valódi böjt és a test bolond sanyargatása között? Nézzük csak, hogy mit mond a test, miután több napon keresztül böjtölt az ördöggel. Ezt mondja: olyan sokat éheztem már Istenért, hogy most már igazán megérdemlem, hogy teljesüljön az én kívánságom. Ezt mondja a test, miután böjtölt az ördöggel. Hogy mostanig én böjtöltem, több napon keresztül, több héten keresztül böjtöltem, most már igazán jár nekem is a bűn. Halmozottan jár nekem a bűn. Jár nekem az, hogy visszamenjek a bűnbe, a teljes testiségbe. Mert én mostanig éheztem miattad. A lélekért éheztem én. Istenért éheztem én. Mártírt csinál a test magából. Hogyha az ember az ördöggel böjtöli, és nem Istennel, mártírt csinál magából. A böjt után azt mondja, hogy most már nekem is kell valami. Most már jár nekem is a bűn. Mostanig éheztem, mostanig szomjaztam, mostanig megvontam magamtól sok mindent. Érted? Az Istenért. De most már nekem is jár, hogy teljesüljön az én kívánságom. Ezt mondja a test, az agy, a szürkállomány neked, a léleknek, miután az ördöggel böjtölt. Ezért nem mindegy az, hogy az ember az Istennel böjtöl, vagy pedig az ördöggel. Sokan nem tudják, hogy az ördöggel is lehet böjtölni. Mert azt gondolja az ember, a Bibliában is meg van írva. Kell böjtölni, és a böjt az jó is. Ugye a böjtösléssel tisztul az ember. Csak hogy az ember nem tudja, hogy lehet böjtölni az ördöggel is, és lehet böjtölni Istennel is. Mikor böjtöl az ember az ördöggel? Akkor böjtöl az ember az ördöggel, amikor testi indítatásból, emberi elgondolásból, önös célból, például tisztulás, fogyókúra céljából böjtöl. Ez mind böjtölés az ördöggel. Emlékezz vissza, hogy mostanig te hányszor böjtöltél az ördöggel. Testi indítatásból, emberi elgondolásból, önös célból, tisztulás céljából, fogyókúra céljából, hányszor böjtöltél? Úgy igazából legyünk őszinték emberek. Minden egyes ember az ördöggel böjtöl, aki nem ismerte meg az élő Istent. Mert az élő Isten elhívja az ő gyermekét böjtölni, és ott már az elgondolás az nem testi, nem emberi, hanem lelki. És ott már a cél az már nem testi, hanem szintén lelki. A cél nem a testi tisztulás és a fogyókúra, hanem a lelki tisztulás. Az ember böjtje ugyanannyira lehet hazug is, mint amennyire igaz, ugye? Hogyha az ember böjtöl, annak a motivációja, a célja lehet teljes mértékben a hazugság, és akkor az ember sokkal többet árt magának a böjtel, mint amennyit árt magának böjt nélkül. És teljesen egyértelmű, hogy jobb egyáltalán nem böjtölni, jobb egyáltalán nem böjtölni, mint az ördög tanácsára éheztetni a testet. Jobb nem böjtölni, mint az ördöggel böjtölni, hogy miután véget ér a böjt, többet követeljen magának a hazugságból, ugye a test. Véget ér a böjt, leállt a két hét, nem ittam pálinkát, nem ettem cukorkát, nem ettem csokoládét, de most már két hét után megérdemlem, halmozottan megérdemlem. Ezt a játszmát játszotja veled a test, a szürke állomány, a sátán. A sátán, a szürke állomány, a szürke kígyó. A tekervényes szürke kígyó a fejedben. Ennyi
ennyire egyszerű kis gondolat. Tehát böjtölni lehet kétféleképpen, lehet böjtölni Istennel, és lehet böjtölni az ördöggel. Amikor az ember testi indítatásból böjtöl, úgyhogy nem ismeri Istent, nem is kíváncsi rá, nincs újjászületve, akkor teljesen biztos, hogy az ördöggel böjtöl. És jobb az embernek nem böjtölni, egyáltalán nem böjtölni, mint az ördöggel böjtölni. Ingyen kaptátok, ingyen adjátok.